jelenlét programban lehet ilyen kiegészítő programokat behozni. A Magyar Máltai Szeretetszolgálattal együttműködésben most például a személyzeti szülőprogramot hoztuk. És ugye az az alapvető probléma, hogy nincsenek ilyen speciális orvosi rendelők Arlón, és a helyiek pedig vagy nem tudják, hogy erre szükség lenne, vagy nehezen szánják rá magukat, hogy elvigyék például a gyerekeket. Ugye viszont, hogyha egy iskolás gyerek nem lát el a tábláig, akkor hogyan fog tanulni? Meg mindenféle módon lemarad, nehézsége van, fejfájást kap. Ezért nagyon fontos, hogy akinek szüksége van szemüvegre, az megkapja. Így, akkor megpályáztuk ezt a személyzeti szűrőprogramot, most lejöttek a szűrőbusszal, lehozták a műszereket, és akkor a mai napon az óvodás gyerekeket hoztuk be az óvónőkkel, az óvodavezetéssel együttműködésbe, akik benn voltak ma az óvodába, azokat szépen csoportonként áthozták, mi pedig most az óvodából kimaradó gyerekekért megyünk a különböző utcákba, és próbáljuk rábeszélni a szülőket, hogy még a délután végéig hozzák el a gyerekeket, ahol ilyen kis játékos ábrákkal, kis színezőkkel, meg milyen messziről látod a macit, meg ilyesmi, megvizsgálják szépen a szemüket, és akkor ki is választhatják a gyerekek a szemüvegkeretet, amelyik tetszik nekik, és egy hónapon belül elküldik számunkra, és itt majd az óvodába átadjuk nekik a kész szemüveget, mindazoknak a gyerekeknek, akiknek szükségük van rá. Jó? Tetszik?